Sziasztok! Sokan kértétek, hogy készítsek tesztet Sony tévékről is. Így a mai videó főszereplője a 2023-as 55 szolos Sony A80L OLED TV. Amit a készülékről elöljáróban tudni érdemes, hogy még a hagyományos VOLED panelt használja, tehát nem az újabb fajta Evo és nem is a legújabb MLA panelt. HDR terén támogatja a HDR10, a Dolby Vision, a HLG és a HGIG szabványokat. Gaming terén pedig a változó képfrissítési frekvencia és az automatikus alacsony késleltetési mód a támogatott. Hangformátumokból mindent kezel a tévé. A tévé érdekessége, hogy néhány hangszóró a kijelző mögött kapott helyet. A Sony tévék mindig is a képfeldolgozó processzoraikról voltak híresek, úgyhogy vessük is egy kemény tesztelés alá a tévét, és lássuk, hogy mire képes. Kezdjük a kinézettel, ami a One Slate Fantasia nevet kapta. A keret rendkívül vékony és nagyon jó minőségű, sötétszürke, tükörsima fémből készült. Ahogy azt már megszokhattuk, hiába nagyon keskeny a perem, ennek ellenére a tévé jó pár milliméterre ad képet a szélektől számítva. A tévé felső részén a vastagság 16 mm, de ettől kicsit lejjebb már eléri az 56 mm-t. A tévé bal alsó sarkában találjuk a Sony feliratot, és ugyanitt az alsó sávban középen található pár szenzor, beleértve a fényérzékelőt is. A lábak alumíniumból készültek, rombusz alakúak, a színük tökéletesen passzol a tévéhez, és a tévé két szélső oldalán helyezkednek el. Felszerelésük gyerekjáték, és ami a legjobb, hogy összesen 4 különböző elhelyezés közül választhatunk. 2 különböző szélességben és 2 különböző magasságban tudjuk felszerelni őket, így könnyedén elhelyezhetjük a tévét, és ha a magasabb felszerelés mellett döntünk, akkor soundbar vagy egy kisebb front sugárzó is a tévé elé helyezhető. És ami a legfontosabb, hogy atomstabilan tartja a készüléket. Utazni bárhogy lehet, de a Keio Coco Luxury Travel-lel érdemes. Arról, hogy a nagy melegben én és a tévék is jól érezzük magunkat, a Thermoreform Kft. Gondoskodik. Ahogy látjátok, a tévé hátulja műanyag borítást kapott. Falra szereléshez VESA 300x300-as szabványt támogató konzolra lesz szükségünk. A szükséges távtartókat a tévé dobozában találjuk. Az anyaghasználat kiváló. Minden sarokban szépen lekerekített formákat kapunk, összeszerelési és illesztési hibákkal egyáltalán nem találkozni. Egyszerűen jó érzés ránézni a tévére. Összesen 5 darab egyenként 10 wattos teljesítményű hangsugárzóval van szerelve a tévé. Ebből 2 darab a tévé alján kapott helyet és lefelé sugároznak. 3 darab hangszóró pedig a képernyő mögé van beépítve. Ezt a technológiát Acoustic Surface Audio Plus-nak hívja a Sony, melynek segítségével a képernyő rezeg, így annak minden része hangszóróvá válik, ezáltal a hang együtt mozog a tartalommal, legalábbis a marketinganyag szerint. Az igazat megvalva én ebből nem sokat tapasztaltam, de a tévé hangzása egészen kellemes, szép tiszta hangokat kapunk, de aki dinamikusabb hangzásra vágyik, annak ajánlott legalább egy soundbar beszerzése. Hangformátumokból maximum a Dolby Atmos és a DTS támogatott. Jópofa funkció, hogy lehetőség van a tévé hangzását kalibrálni a távirányítóba épített mikrofon segítségével. Ez egy pár másodperces folyamat, aminek során akusztikailag optimalizálásra kerül a hang a tévé környezetének megfelelően. Szemből nézve a csatlakozók a tévé bal oldalán kaptak helyet. Fentről lefelé haladva kapunk egy darab 2.0-ás és egy darab 3.0-ás USB portot. Alattuk található az optikai kimenet és az AV kimenet. Összesen 4 darab HDMI csatlakozót kapunk, melyekből a harmadik és a negyedik 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, így biztosított a 48 gigabit per szekundum sávszélesség. A harmadik HDMI csatlakozó EARC képes. A HDMI-k alatt található a 100 megabites LAN csatlakozó, itt láthatjátok a méréseket. A Wi-Fi modul támogatja a 2,4 és 5 GHz-es üzemmódokat. Érdemesebb Wi-Fi kapcsolatot használni az általa biztosított nagyobb sávszélesség miatt. Találunk továbbá 2 darab műholdas és 1 darab földfelszíni bemenetet is. A CI foglalat a tévé tetején kapott helyet. Bluetooth-ból 4.2-es verziót kapunk. Extraként kapunk egy kábeltakarót is a tévéhez. A tévé 2 darab távirányítóval érkezik, egy hagyományos infrás és egy modern Bluetooth-os távirányítóval. A modernebb, kisebb távirányító Bluetooth-tal kommunikál a tévével. A legfontosabb multimédiás és streaming szolgáltatókhoz tartozó gombok találhatóak meg rajta. A gombok gumiból készültek, kivéve a központi kerek alakú szigetet, ami műanyagból.
A színe fekete és finom szálcsiszolt fémhez hasonlító műanyagból készült. Hátulja finom textúrázottságot kapott, így nem csúszik ki a kézből. Jól beleillik a tenyérbe és kényelmesen használható. Háttérvilágítással sajnos nem rendelkezik. Van rajta egy dedikált gomb a hangalapú vezérléshez, amely magyar nyelven is tökéletesen működik. Mutatok is egy rövid videót a működéséről. HDMI 3. A Bluetooth-os távirányító személy szerint nekem nagyon tetszett. A második infrás távirányítóról ez már nem mondható el. Egyszerűen nem illik a kézbe, kényelmetlen a fogása, és szépnek sem mondható, valljuk be, bumszli. Gyorsan el is tettem a fiókba. A TV működéséért az Android 12 alapokra épülő Google TV felel. A felhasználói felület a már jól megszokott csempékre épülő dizájnt követi. Bekapcsolásnál a főképernyő fogad minket, ahol kategóriákba rendezve találjuk az előre telepített alkalmazásokat. Az egyes kategóriákon belül ajánlásokat kapunk a legújabb tartalmakra vonatkozóan. Előre telepített alkalmazások között megtaláljuk a Netflixet, a Disney Plus-t, a YouTube-ot, az HBO Max-et, a Prime Videót, az Apple TV-t és a csak a Sony TV-ken elérhető Bravia Core alkalmazást, amelynek a képminősége messze kiemelkedik a streaming szolgáltatók közül. Természetesen új alkalmazások telepítésére is lehetőségünk van, és ezeket akár kategóriánként is kereshetjük. Amennyiben nem tetszik a gyári elrendezés, az alkalmazásokat akár sorrendbe is rendezhetjük. Kapunk egy gyors beállítások menüsávot is. Itt a leggyakrabban használt beállításokat találjuk meg, hogy csak párat említsek, itt vannak a képmódok, az elalvásidőzítő, a fényérzékelő és még rengeteg más. Lehetőségünk van itt is sorba rendezni a beállításokat, és új menüpontokat is hozzáadhatunk a menüsávhoz. A fogaskerék ikonnal tudjuk előhívni a TV mindenre kiterjedő beállításait, többek között itt találhatóak a hanggal, képpel, hálózattal és rendszerrel kapcsolatos beállítások, valamint itt tudjuk beállítani azt is, hogy az adott HDMI csatlakozó milyen szabványt használjon. Ez a Sony TV-k sajátossága, ami bizony sok felhasználónak kényelmetlenséget fog okozni, elsősorban azoknak, akik AVR-re kötik a különböző eszközeiket, például médialejátszó és konzol, és a tévén csak egy HDMI bemenetet használnak, ebben az esetben állandóan manuálisan kell állítani, hogy például VRR-t vagy Dolby Vision-t szeretnénk. Szóval jó lenne, ha ezen változtatna a Sony a jövőben, hogy minden automatikusan működjön, úgy, mint más márkák esetében. A szabványos formátumot valószínűleg senki nem fogja már használni, ez lényegében az 1.4-es HDMI szabványt jelöli. Szóval nézzük a javított formátumokat. A javított formátummal maximum 4K felbontást kapunk 120 Hz mellett, és a HDR is engedélyezett, viszont a Dolby Vision nem. Ha Dolby Vision képes eszközt kötünk a tévére, akkor a javított formátum Dolby Vision-t kell választanunk. Csak ebben az egy módban érhető el a Dolby Vision, de ekkor 4K 60 Hz-re korlátozódik a felbontás és a képfrissítés. Természetesen a HDR ebben a módban is működik 4K 60 Hz-ig. A javított formátum VRR csak játékkonzolokhoz való. Ebben az egy módban működik a változó képfrissítési frekvencia. A TV menürendszere jól átlátható, könnyen használható és nagyon gyors. Akadásnak nyoma sem volt, egyetlen egyszer sem fagyott le a tévé a teszt során. Egy szóval tökéletes. A YouTube tökéletesen és gyorsan működik, támogatja az UHD felbontást 60 Hz-es képfrissítés mellett, és természetesen a HDR formátumot is tökéletesen kezeli. A működése és a videó tekerése gyors, minden úgy működik, ahogy azt elvárjuk. A TV beépített média lejátszója nagyon sok kívánnivalót hagy maga után. Konkrétan egyetlen egy külső adathordozómmal sem tudott mit kezdeni, egyszerűen képtelen volt beolvasni a fájlokat, hosszú perceken keresztül próbálja beolvasni a fájlrendszert, úgyhogy gyorsan lépjünk is túl rajta. Szerencsére az Android rendszernek hála bármilyen lejátszót telepíthetünk a tévére. Példának okáért a Kodit is, ami tökéletesen működik, és azonnal fel is olvasta a külső adattárolóim tartalmát. A formátum támogatottsága kiváló, kezeli a HDR, HLG és Dolby Vision tartalmakat is. Nagyon gyorsan és megbízhatóan működik, teljesen testre szabhatóak a feliratok is, ezért mindenkinek erősen ajánlom a használatát.
Természetesen a Plex és a VLC is kiválóan működik. A tévének természetesen semmilyen gondot nem okoz a 23,976 ezred hertzes videók kadenciahelyes megjelenítése. A filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadenciahelyesen, juddermentesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni külső forrásokból. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy kikapcsoljuk a Motion Flow menüpontot. Abban az esetben, ha valakit zavarna az alacsony képkockaszám miatt a pásztázó kameramozgásoknál jelentkező, akadozó darabos mozgás, amit még tovább ront az OLED panel rendkívül gyors válaszideje, akkor kapcsolja be a Motion Flow-t és az egyenletességet állítsa tetszés szerint. Én maximum az 1-es értéket ajánlom. Viszont ha 1-nél feljebb állítjuk az egyenletességet, akkor mindenképpen képhibákat fogunk kapni. Ahhoz, hogy a tévén található appokban is juddermentesen jelenjenek meg a 23,976 ezred hertzes anyagok, be kell kapcsolnunk a Motion Flow-t és minimumra állítanunk az egyenletességet, a film módot pedig maximumra. Így a 60p-be ágyazott 24p-s anyagokat is megfelelően jeleníti meg a tévé. 50 Hz és afeletti anyagoknál lehetőség van a mozgás elmosódás csökkentésére. Kikapcsolt Motion Flow mellett a már jól megszokott 300 sor körüli mozgásfelbontást kapjuk. Bekapcsolt állapotban az egyenletességet a maximumra téve, ez 600 sorra módosul. Ha tovább szeretnénk emelni a mozgásfelbontást, akkor be kell kapcsolnunk a BFI-t, ami a Sony tévék esetében tisztaságra hallgat. Ezt maximumra téve már 1080 sor felé emelhető a mozgásfelbontás. A BFI azt az eljárást takarja, amikor a tévé fekete képet szúr be a képkockák közé rendkívül gyorsan, az A80L esetében ez 60 Hz-et jelent, ezzel átverve a szemet, hogy magasabb mozgásfelbontást szimuláljon. Az A80L esetében semmiképpen nem ajánlom a BFI bekapcsolását, mert borzasztóan villog a kép, valamint a fényerő 50%-a azonnal elveszik. Az 50 Hz-es és afeletti anyagoknál is érdemes óvatosan bánni a Motion Flow beállításaival, ugyanis túlzott használata erőteljes képhibákat fog eredményezni. A felskálázás minőségére nem lehet panasz. Ezen a téren mindig is kiemelkedően jól teljesítettek a Sony tévék, még a kis felbontású SD TV adások is szép élesnek tűnnek, köszönhetően a magas pixel sűrűségnek. A HD és Full HD filmek nagyon élesek, és ha az élességet nullára állítjuk, akkor plusz képzaj sem kerül a képre. Nyilván a natív felbontású UHD anyagokat meg sem kell említeni. Azok borotva élesen jelennek meg a képernyőn, hála a kognitív processzor XR képfeldolgozó processzornak. TV-adásoknál rendkívül fontos a váltott soros mozgás megjelenítés. Ezen a téren is szépen teljesít az A80L. Jól látható, hogy a hajón lévő kötelek mindig szép élesek maradnak, semmi panaszunk nem lehet ilyen téren sem. Vizsgáljuk meg a betekintési szöget. Ebből a szempontból tökéletesen teljesít az A80L, bármilyen szögből is nézzük a tévét, mindig tökéletes színeket és kontrasztot kapunk. Mivel a tévé még a hagyományos OLED panelt használja, így tinting, vagyis a kép rózsaszínes elszíneződése sem jelentkezik. Egyszerűen tökéletes. Képernyő tükröződés terén valamivel az átlag felett teljesít az A80L. Mindenféleképpen figyelemmel kell lennünk a tévé elhelyezésére, már csak abból a szempontból is, hogyha nagyon világos környezetben bizonyos szögből esik a panelra a fény, akkor csökken a kép érzékelt kontraszt aránya, a valódi fekete helyett már csak sötét szürkét fogunk látni, ha kifejezetten erre figyelünk. Szerencsére ez az eset nagyon ritkán áll fenn, szóval nem igazán kell aggódni miatta. Minden tévénél az egyik legkényesebb terület a panel uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép a teljes panel területén. 100 pontból 88 pontot ért el az A80L, ami szinte tökéletes eredmény. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont. Tehát, ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. Homogenitásbeli problémák, legyen szó felhősödésről, dirty screen effektről vagy bendingről egyáltalán nem láthatóak. Ahogy ezen a teszt videón is láthatjátok, sem filmek, sem pedig bármilyen más tartalom esetében nem fognak jelentkezni ilyen jellegű problémák.
Ezen a téren kiemelkedik az A80L a mezőnyből. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2023 legújabb szoftverét használtam, valamint egy spektrofotométert, egy kolorimétert és egy Bit Perfect mintagenerátort, ugyanis ezek hiányában hibás lesz a kalibráció. A Sony tévék együtt működnek a Calman programmal, így a Calman használatával még további 2 darab képmód aktiválható a tévében, valamint 10 pont helyett 20 ponton állíthatjuk a fehér egyensúlyt, amivel még jobb eredményt érhetünk el. Ahogy látható, még a legoptimálisabb gyári SDR képmódban sem valami jó a gyári kalibráció. A szürke skálát vizsgálva 40%-os luminancia szintig, még a kritikusnak számító 3-as delta E érték alatt van az eltérés, utána viszont jócskán meghaladja azt. A maximális delta E eltérés 4,8, az átlag pedig 3,3. Az RGB együttfutást szemügyre véve látható, hogy kékes színezetű képet kapunk. A gamma görbe sem optimális, hullámzó. A fekete közeli részletek túl világosan jelennek meg, ezáltal romlik a kép kontrasztossága. A színeket vizsgálva viszont kicsit jobb a helyzet. Az átlagos delta E eltérés 1,9 lett, a maximális pedig 4,8. Ebben az esetben a cián szín árnyalatai lépik át a delta E3-as szintet. HDR esetében gyárilag szintén az egyéni képmód a legoptimálisabb. A gyári HDR kalibráció nagyjából ugyanúgy teljesít, mint a gyári SDR kalibráció. A szürke skálát tekintve, ha csak a színhőmérsékletet vesszük alapul, az átlagos delta E eltérés 2,74, a maximális pedig 4,31 lett. Viszont ha beleszámítjuk az eltérésbe a fénysűrűséget is, akkor az átlagos delta E eltérés 2,95, a maximális pedig 6,29 lett. HDR esetében is kékes elszíneződést kapunk a gyári kalibrációval. Az EOTF görbe egész szépen követi a referencia görbét, 5 és 20% között viszont világosabb a kép, mint kellene, ezzel pedig a kép kontrasztossága csökken. P3 szintér szaturációit vizsgálva egész jó a gyári kalibráció minősége, az átlagos delta E 1,92, a maximális 4,48. A színek többsége delta E3 eltérés alatt mozog. Dolby Vision esetében fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 2,8, a maximális 7,5 lett. Az EOTF görbe 20 és 60%-os luminancia szint között jóval a referencia görbe alatt fut, amivel az optimálisnál sokkal sötétebb képet kapunk. Színek esetében az átlagos delta E eltérés 5,87 lett, amit a színek nagyon alacsony fényereje okoz. SDR esetében kalibrálás után a szürke skálát vizsgálva referencia szintű értékeket sikerült elérni. Az átlagos delta E eltérés 0,4, a maximális pedig 0,6 lett. A gamma görbe tökéletesen követi a referencia 2.2-es görbét, ezáltal nagyon sokat javult a kép kontrasztossága. Ugyanez igaz a 2.4-es görbére is. A színeket vizsgálva is hatalmas a javulás, az átlagos delta E eltérés 0,6, a maximális pedig 1,4 lett. A legtöbb szaturációs szinten 1 alatt mozog a delta E eltérés, ami szintén referencia közeli érték. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron néztem meg a tévé tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok és a zöld, valamint a kék szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta E eltérés ebben az esetben 0,7, a maximális eltérés pedig 2,2. Ez egészen szép eredmény, ugyanis a kritikus delta E3-as szintet egyetlen szín sem közelíti meg. A színek több mint 90%-ának pontossága delta E1, vagyis referencia szint alatt mozog. A HDR kalibráción is sikerült hatalmasat javítani. Ha nem vesszük figyelembe a szürke skálánál a fénysűrűséget, akkor az átlagos delta E eltérés 0,54, a maximális 1,51 lett, ami azt jelenti, hogy a fehér szín és árnyalatai tökéletesek lettek. A fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 0,9, a maximális pedig 4,86. A 4,86%-os delta E eltérés 70% luminancia szint mellett figyelhető meg, vagyis a roll-off pontnál, ami természetes jelenség. Ezt leszámítva mindenhol delta E1 alatt van az eltérés, ami referencia szint. Ennek következtében az EOTF görbe immár tűpontosan követi a referencia görbét, szép dinamikus kontrasztos képet kapunk. P3 szinteret vizsgálva kalibrálás után az átlagos delta E eltérés 1,3, a maximális 3,35 lett. Ez ismét nagyon jó eredmény,
Egyedül a piros szín esetében lépi át a delta E eltérés minimálisan a 3-as szintet. A többi színnél minden szaturációs szinten 2 alatt van az eltérés. A BT2020 szintér 80%-os szaturációig szinte ugyanazt a pontosságot nyújtja, mint a P3, innentől viszont megemelkedik a delta E eltérés, mert a tévé nem képes lefedni a BT2020 szinteret. Kalibrálás után Dolby Vision esetében is hatalmas a javulás. A fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében az átlagos delta eltérés 0,8, a maximális 2,1 lett. Immár az EOTF görbe is szinte tökéletesen követi a referencia görbét, így már kellően világos és kontrasztos képet kapunk. Színek tekintetében is megszűnt a probléma, a fénysűrűséget is figyelembe véve az átlagos delta E eltérés 1,32 lett, ami már referencia közeli eredmény. Kalibrálás után 10%-os képernyő lefedettség esetén a maximális fényereje a tévének átlagosan 600 nit lett. Miért mondom azt, hogy átlagosan? Azért mondom, hogy átlagosan, mert van egy érdekessége a tévének, ami egyébként a többi Sony OLED tévére is jellemző, hogy nem tudják egyből leadni a maximális fényerejüket, kell nekik egy kis idő, hogy elérjék a maximális fényerőt, ehhez az kell, hogy a világos tartalom jó pár másodpercig jelen legyen a képen, ebben az esetben a fényerő 10%-os képernyő lefedettség esetén elérheti a 640 nitet is. A pillanatnyi maximális fényerő 540 nit körül mozog. Ez nem annyira optimális megoldás, ugyanis HDR esetében a csúcsfények sokszor csak 1-2 másodpercig vannak jelen. A grafikonon láthatóak a különböző képernyő lefedettséghez tartozó fényerőszintek. A tévé a maximális fényerejét 2%-os képernyő lefedettség mellett éri el, 640 nit körül, ismétlem, ha elég sokáig jelen van a tartalom a képen, akkor itt elérheti akár a 740 nitet is. Teljes képernyő lefedettség esetén a maximális fényerő csupán 140 nit. A fényerő stabilitást vizsgálva jól látszik, hogy a tévé elég hamar elkezdi visszaszabályozni a maximális fényerejét. Ez körülbelül 25 másodpercen belül következik be, és a kezdeti 600 nitről lecsökken 420 nitre a fényerő, de innentől kezdve a tévé stabilan tartja a 420 nites fényerőt percekig. Az A80L nem kapott hűtőbordát, így elég hamar jelentkezik az ideiglenes képvisszamaradás jelensége, vagyis az image retention, ami nem egyenlő a beégéssel. 5 másodpercig hagytam kint ezt a mintát maximális fényerő mellett, és tisztán látszik, hogy szürke és fekete háttér előtt ott marad a nyoma. De körülbelül 50 másodperc múlva teljesen el is tűnik. Valós tartalmak esetében nagyon ritkán látható ilyen képvisszamaradás. A DCI P3 szintér lefedettség XY térben 97,4%, UV térben 98% lett. A BT2020 szintér lefedettség XY térben mérve 70%, UV térben mérve pedig 72,2% lett. A TV teljesen ugyanazt a tone mapping algoritmust használja 1000, 4000 és 10.000 nites HDR masterek esetében is. Ezen a tesztábrán jól látható, hogy HDR esetében 1000 nitig képes megjeleníteni a szürke skála és a különböző színek részleteit a tévé. Sajnos a felvételen úgy tűnik, hogy a piros szín esetében eltűnnek a részletek, de szerencsére ez csak a kamera hibája. A részletek megtartására kihatással van a HDR színleképezés beállítása, a legtöbb részletet az átmenet részesítése előnyben opcióval kapjuk. A fényerő előnyben részesítése és a kikapcsolt állapot is a színek részleteinek elvesztését okozza. A tesztábra alapján a panel képes feldolgozni és tökéletesen megjeleníteni a 10 bites tartalmakat, és ezen tartalmaknál szép színátmeneteket kapunk. Színátmenetek tekintetében kiemelkedően jól teljesít a Sony A80L, ennyire szép színátmenetekkel ritkán lehet találkozni, így 10 bites tartalmak esetében teljesen felesleges bekapcsolni a sima átmenet opciót. Color bending, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Ha csökkenteni szeretnénk ezt a jelenséget, akkor kapcsoljuk be a sima átmenet opciót, melyet érdemes alacsony szintre állítani. A sima átmenet opciót HDR és Dolby Vision tartalmak esetében is használhatjuk a fekete közeli részleteknél jelentkező poszterizáció enyhítésére is, de itt is maximum az alacsony beállítás javasolt, ugyanis magasabb szinteken már nagyon sok részlet elveszik. Sötét jeleneteknél blokkosodást nem igazán tapasztaltam, de mint említettem, minimális poszterizáció már jelentkezik, de még ezen a téren is egészen jól teljesít a tévé.
Vizsgáljuk meg a kontrasztrányt és a fekete mélységét. Gondolom mondanom sem kell, hogy ezen a téren még mindig az OLED tévék teljesítenek a legjobban, így a Sony A80L is tökéletes kontrasztra és fekete szintre képes minden egyes jelenetben. A TV on-off és ANSI kontrasztaránya egyaránt tökéletes, vagyis végtelen. Az OLED technológia miatt teljesen mindegy, hogy milyen ADL szint mellett mérjük a kontrasztarányt, ugyanis az mindig állandó. Az ADL az átlagos képernyő fényerő szintet jelenti, itt láthatjátok is a méréshez használt mintákat. Az OLED technológiából kifolyólag a TV jelenettől függetlenül mindig képes a tökéletes fekete megjelenítésére. Ennek eredményeként mindig rendkívül dinamikus, kontrasztos képet kapunk. A rendkívül mély feketék ellenére sem jelentkezik black crash, vagyis a sötét részletek elvesztése. Minden egyes árnyalat tökéletesen megfigyelhető, még a legsötétebb jelenetekben is egyszerűen tökéletes. Függetlenül a HDR Master maximális fényerejétől a TV mindig próbálja megőrizni a lehető legtöbb részletet, ehhez pedig kikapcsolhatatlan dinamikus tone mappinget használ. 3 tone mapping beállítás közül választhatunk, a legoptimálisabb képet az átmenet részesítése előnyben adja. Ha nagyon világos környezetben használjuk a tévét, akkor megpróbálkozhatunk a fényerő előnyben részesítése opciót használni, ebben az esetben minden szín magasabb fényerő mellett fog megjelenni, ami ugyan nem szabványos, de világos környezetben jól jöhet, és használata szerencsére nem égeti ki a világos részleteket sem. Ha kikapcsoljuk a HDR színleképezést, akkor is aktív marad valamilyen szinten a dinamikus tone mapping, ugyanis továbbra is képes megjeleníteni 1000 nitig a részleteket a tévé. Az OLED tévékre jellemző, hogy statikusnak tűnő tartalmaknál, ahol nem igazán változik a képernyő átlagos fényereje, illetve nagy fényerővel rendelkező jeleneteknél előbb vagy utóbb elkezdi a tévé visszavenni a fényerőt. Ez nem csak a világos jeleneteknél figyelhető meg, ahol egyébként 20-25 másodperc múlva kezd el csökkenni a fényerő, hanem a sötét jeleneteknél is, igaz, itt jóval később kezd el csökkenni a fényerő, körülbelül 3 perc eltelte után, aminek az az eredménye, hogy a nagyon hosszan tartó sötét jelenetek egyszerűen túl sötétek lesznek, és részletek fognak elveszni. Professzionális kalibrálás után, ami nem összekeverendő a bolti kalibrációval, minden tartalomnál referencia közeli színeket és képi világot kapunk. A bőrszínek, a zöld és kék szín árnyalatai mind nagyon szépen jelennek meg a tévén, amit egyszerűen élvezet nézni. Az input lag játékmódban függ attól, hogy a tévén be van-e kapcsolva a VRR, vagyis a változó frissítési frekvencia, vagy nem. Mozi módban 60 Hz esetén Full HD és UHD felbontás mellett 148,7 millisekundum az input lag, a válaszidő 0,6 millisekundum, a teljes válasz 149,3 millisekundum. Game módban bekapcsolt VRR mellett 120 Hz-en felbontástól függetlenül 14,5 millisekundum az input lag, a válaszidő 0,3 millisekundum, a teljes válasz 14,8 millisekundum. Game módban kikapcsolt VRR mellett 120 Hz-en felbontástól függetlenül 5,4 millisekundum az input lag, a válaszidő 0,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 5,7 millisekundum. Játékmódban nagyon jól teljesít a tévé, és ugyanolyan színhelyesre kalibrálható, mint játékmódon kívül. A tévé támogatja az ELLM funkciót, vagyis az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézzünk. Erről is vettem fel videót, és mint ahogy láthatjátok, ha filmet indítunk a konzolról, akkor a tévé kilép a játékmódból, illetve ha befejeztük a filmet és visszalépünk a konzol menüjébe, ismét szépen visszavált játékmódba a tévé. Fontos megjegyezni, hogy az ELLM funkció nem működik, ha a HDMI jelformátum VRR-ra van állítva, ugyanis VRR módban fixen játék képmódban marad a tévé. Természetesen az A80L támogatja a VRR-t is, vagyis a változó képfrissítési frekvenciát, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-el éppen fut a játék. Konzolok esetében a VRR 48 és 120 Hz között támogatott. VRR esetében sem tapasztaltam vibrálást, poszterizációt, bendinget és egyéb nem kívánatos jelenséget sem. 120 Hz és bekapcsolt VRR mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080 soros vertikális felbontást, mint amivel manapság más tévék esetében találkozhatunk. Az A80 rendelkezik Game Bar funkcióval is, amely játék képmódban azonnal aktiválódik is. Segítségével egy gombnyomással ki és be tudjuk kapcsolni a VRR-t. A fekete kiegyenlítés menüpontban pedig a gammát tudjuk befolyásolni, minél feljebb állítjuk, annál világosabb,
kontrasztalanabb képet fogunk kapni. A logika az volt mögötte, hogy a sötétben megbúvó ellenfeleket könnyen láthatóvá tudjuk tenni. Használata abszolút nem javasolt, mert ront a kép dinamikáján. Lehetőség van bekapcsolni a hajszálkereszt opciót, ami a képernyő közepére rajzol ki egy célkeresztet, ennek a típusa is tetszés szerint beállítható. Játékmódban nem működnek a képinterpolációs beállítások, így a BFI sem. Ha HGIG-szerű funkcionalitást szeretnénk elérni a tévén, akkor a menüben ki kell kapcsolnunk a HDR színleképezést, viszont még így is bekapcsolva marad valamilyen szinten a dinamikus tone mapping, szóval nem kapunk valódi HGIG funkcionalitást, és ráadásul az EOTF görbe is jóval a referencia görbe alatt fut, aminek az eredménye túl sötét kép lesz, valamint a tévé maximális fényereje is csak 450 nitre korlátozódik. Amikor az A80L először felismeri, hogy PS5-öt kötünk rá, automatikusan beállítja a konzolon a HDR kalibrációt, de ezt nem megfelelően végzi el. Úgyhogy lépjünk a konzol HDR kalibrációs menüpontjába, és kikapcsolt HDR színleképezés mellett állítsuk addig a konzolt, amíg a fehér háttérrel éppen egybeolvad a napocska. Ebben az esetben ez 15 kattintást jelent, ugyanennyi kattintásra lesz szükség a második képernyőn is. A fekete szint beállításánál 0 kattintásra lesz szükségünk. Ezután a TV menüjében állítsuk a HDR színleképezést átmenet előnyben részesítésre. Így kapjuk HDR játékok esetében a legoptimálisabb képet, és egyetlen jelenet sem fog kiégni. Mint ahogy a sötét jelenetekkel operáló HDR filmek esetében, úgy a sötét HDR játékoknál is tökéletes a fekete közeli jelenetek részletessége, egyáltalán nincs black rush, mindig minden részletet tökéletesen látni lehet, és poszterizáció sincs. Játékok esetében is mindig nagyon dinamikus, kontrasztos képet kapunk. Fontos kiemelni, hogy aki XSX-el játszik, a tévé nem rendelkezik Dolby Vision Game móddal, így vagy le kell mondanunk az alacsony input lagról, vagy pedig a Dolby Visionről. A kettő egyszerre nem támogatott. Ahhoz, hogy monitorként megfelelően tudjuk használni a tévét, egyszerűen csak ki kell választanunk a grafika vagy játék képmódot. Ezzel az egyszerű lépéssel engedélyezzük a színek teljes kroma átvitelét, és innentől kezdve tökéletesen használható a tévé monitorként is. A legapróbb betűk is tökéletesen élesen jelennek meg, bármilyen színű háttér előtt. Ha nem engedélyezzük a teljes kroma átvitelt, akkor az apró szövegek bizonyos esetekben olvashatatlanok lesznek. Összegzésképpen a teszt végére pozitívumként kiemelném a kiváló kontrasztarányt, a kiváló fekete közeli részletek megjelenítését, a részletek elvesztése nélkül, igaz, hogy némi poszterizáció előfordulhat nagyon tömörített anyagoknál. További pozitívum a tökéletes betekintési szög, a professzionális kalibrálás utáni színhelyesség, a jó anyaghasználat, valamint hogy a lábakat négyféle módon tudjuk felszerelni a tévére, illetve dicséretes a hangformátumok széles támogatása is. A Cognitive XR processzornak hála a tévé nagyon szépen skálázza fel a kisebb felbontású anyagokat is, gyönyörű színátmeneteket kapunk, és a mozgás megjelenítés is jó. Kiemelném a Bravia Core alkalmazást, amelynek a képminősége messze kiemelkedő a streaming szolgáltatók közül. Negatívumok, hogy a tévé nem támogatja a HDR10 Plus szabványt, és a játékok esetében a HGIG támogatás sem teljes körű, mert minden esetben kikapcsolhatatlan dinamikus tone mappinget használ a tévé. Az élelelem sem működik minden esetben. Hivatalosan sem a FreeSync, sem pedig a G-Sync nem támogatott, habár a G-Sync működik. Ha valaki Dolby Vision mellett alacsony input laggal szeretne játszani, annak erről le kell mondania, mert a tévé nem rendelkezik Dolby Vision-ös játékmóddal. Negatívum a HDMI csatlakozók manuális konfigurálása, mely egy kis kényelmetlenséget tud okozni. Amiben még van hova fejlődni, az a maximális fényerő, a 600 nit körüli maximális fényerő, valljuk be, ma már nem számít soknak, még az OLED tévék körében sem. Mindent összevetve egy igazán jó tévét kapunk a pénzünkért, mely minden forrás esetében kiváló képminőséggel ajándékoz meg minket. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel és osszátok meg a barátaitokkal.